Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Igen, bocsánat, csak akkor szólhatom a kamerát. Jó van, maradjon válasz. Mehet? Hányas? 5. Felkészült. Hányas? Jó, hogy itt van, meg akartál állni keresztbe a parkolóba, mondom. Tényleg te akarsz lenni, mikor mindenki be tud állni normális? Sziasztok, eltelt egy újabb hét, és nagyon érdekes autókat hoztunk. János úgy fogalmazott, hogy visszahoztunk 2 autót, hát szerintem ez nem így van. Az i30N-ből itt van a kisebbik motoros változat, illetve motorban ugyanaz, csak teljesítményben kevesebb, ugye ez a 250 lovas, könnyebben elérhető, olcsóbb verzió, és visszaérkezett hozzánk nagy vágyatok a C43, amellyel egyébként kéziváltó állásban mentek a fiúk a legutóbb, és később kiderült, mert hát kisbarátunk kék szemüveg ment egy pár kört még este, hogy automatában egy picit gyorsabb az autó, megpróbálunk még egy pár tizedet faragni, és megpróbáljuk megnézni, hogy vajon az, amikor hagyjuk a Mercit magában váltani, és nem mi akarunk belepofázzani, az vajon jobb, vagy nem jobb? A Mercivel fogunk kezdeni, János. Nagyon jó autó, már mentünk vele. Azért most már vele se könnyű. Tehát, hogy az, hogy veled nehéz tévéműsort forgatni, az a kisebbik bajom. Tehát, de most már vele is. Mit mondjunk erről? Már egyszer elmondtuk, hogy ez a kisebb AMG, ugye a 43-as. Igen, azért mutassuk be, mert nem biztos, hogy mindenki látta. 3 literes motoros. Nézze meg, igen. Elérhető. Nagyon fontos egyébként tényleg, hogy nézzék a régi adásokat is. Alapvetően összkerékhajtás van, ami elvileg hátul többet hajt, és tényleg az volt a gond, hogy amikor váltogattunk fel, ugye néha beleforgott egy tiltásba, nem nagyon gyorsan nyomtuk meg. Nekem volt is, hogy így kihagyott a kocsi abba, aztán a fiatalember vitte a tulajdonos urat, és akkor gyorsabbat mentek, és akkor ennyi lett, hogy akkor próbáljuk meg még egyszer. A másik pedig nagyjából ugyanaz, csak egy performance csomag nélkül. Így van. Először még a Merciről, Csabi, ha jól emlékszem, 48-0-ba tudtál belefutni utassal együtt, ha minden igaz. Tehát, hogy azért elég komolyat tudott a kocsi. Fogalmam sincs, már az igazság. Ilyenekre nem emlékszik, arra is, hogy tegnap mit csináltam. Az rémlik, hogy ugye a kedves tulajdonos... Van egy gyereked. Tudom. Oké. Köszönöm. Nagy baj már nem lesz. Itt van Adri is, hogy igen. Nem, szóval igen, ugye a tulaj kérésére a nap végén, mikor már kész voltunk a forgatásra, mentünk egy kört, és akkor sokkal jobban működött az autó, mint mikor elsőre mentünk vele. Ő úgy érezte, hogy vissza kell hozni. Engem kellő mennyiségben b***ott. Igen, innen is üdvözlöm. Ez is kellett hozzá. Meglátjuk, reméljük újra kihozzuk, az belőle kellemes autó volt, tehát meg egyébként most alapvetően melegebb a hőmérséklet, melegebb az aszfalt is, meglátjuk, hogy ez hogy áll neki. Igen, nézzük, játsszuk le. Játsszuk. Nem tudom, most is be akar-e ülni, vagy... Nem, szerintem most menjetek egyedül. Bár mosolyog beülne, de nem hagyom neki. Mehetsz vele nyugodtan. Ja, jó. Ráment a csáva a kocsira. Igen. Na lássuk. Ezt szeretem, amikor a tulajok ennyire rá vannak feszülve az eredményre, ennyire a Hyundai Magyarország van ráfeszülve, meg Ricsi. Állítsd úgy, ahogy szeretnéd az autót. Jó. ESP kikapcsolva, váltó automatába, több sport plusz ennyi. Ennyi, jó, oké. Mindenki más is nagyon érdeklődik a saját autója teljesítménye iránt, de ez a 2 csapat, illetve az egyik ember, a másik meg egy cég, ők teljesen imádom, nagyon cukik. Majd a kapcsán úgy is kell mondanom egy monológot, de azt majd akkor. Nagyon helyes, majd mondhatsz monológot. Egyébként nekem alapvetően azért tetszik jobban, mint a másik, mert az túl agresszív, ez egy kicsit ilyen utcaibb. Igen. Na de most foglalkozunk a dudálós csávóval. Jól áll neked ez is? Köszi! Na hát ezt az autót láttuk már, de akkor nem volt ennyire meleg a talaj. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok tényleg, hogy... Jó, én arra emlékszem, hogy jó a hangja. Meg iszonyatosan jó rajta. Recseg, ropog. Meg hát azért lássuk be, hogy egy kisebb motoros sportkocsitól, de azért a 48-435 is egy rohadt jó idő. Jó. Hát az elmúlt időszakban szerettünk volna itt 48-akat menni pár autóval, és nem nagyon sikerült. Viszont ez a új drónos srác, ez egy UFO. Figyelj, mindent lekövet. Igen. Én most már csak arra vagyok kíváncsi, hogy majd versenyautókról, hogy mi. Egy jó harmadikig. Szép volt a rajta egyébként, azért az összkerékhajtás, az elrugdos ilyen autókat nagyon könnyen. Azon átvergődik valahogy. Jó, hát ez alapvetően jól mozog, csak meg kell nézni majd a 48-at, mert azért az... Azért ugye azt szoktuk mondani, hogy 50 alatt vannak a komoly kocsik, de hát azért 48-ba beletalálni az már...
Az már ott nem pite. Van egy kicsi mozgás, de egész pontos. De nagyon pontosan jött át. Igen. Én is azt érzem. Fegyelmezett a fiatal. Fegyelmezettet megy, és akkor szoktak olyan időket szokott kihozni, amiket nem is ért. Na most azért csúszik a feneke egy picit. Na halljuk! A teljesített köridő 47,532 ezred. 47,532 ezred. Csávót nézzétek! Ez konkrétan megverte még az M4-et is. Az M3 és az M4 között van. Hát ugye múltkor ide vártunk, mert összkerekes. Igen. Úgy látom, vigyorog a gazda. Hát itt Ez öngól volt, hogy picit elkezdett ugrálni. 47,530, az azt jelenti, hogy az M4 és az M3 között van. Picivel 200-addal megveri az M4-et, és ugye másfél tizeddel kap ki az M3-tól, de hát ide vártuk, de most ide is jött. Még talán túl jó idő is, mert bocsánat, de szóval erre nem számítottunk, ugye nem a 63... Iszonyat nem. pontos kört mentél. Azt nézted, hogy ez nagyon adta. Jó volt. Ez tényleg most ebben nem nagyon volt szerintem igazándiból hiba. Ott hátul van egy operatőr kolléga, a sikánnal pont szembe. Ő arrébb ment? Nem ment arrébb, de bátor. Figyelj, viszont a drón meg lezuhant mögött, ilyen gyorsan ment. Igen. Úgy mentél, hogy a drón, és most keresi, tehát az a legjobb, hogy VR-ral se találja, úgyhogy a helyzet nem rózsás. Az jó. Na, de akkor Jó volt egyébként, tehát továbbra is nagyon kellemes. Azért most azt kell mondanom, hogy neki azért hetei vannak. Tehát, Igen, hogy Audiról és Merciről kell jót mondja. Izzadok is, nem tudom, látszik-e? Na jó van, János, csapcét, nem várom meg a drónt, haladjunk. Jó, csak hogy a pályán sétál? Hát, majd arrébb ugrik. Megtaláltam. Megvan. És akkor sima D, ugye, és ennyi? Simán húz le automatába, ne foglalkozz semmivel. És azért nagyon szomorú tény, hogy gyorsabb automatában, mint kézikapcsolgatással. Igen, Tehát ez így nem torpant meg. megint egy olyan bizonyíték, hogy ezt egyre többen mondják, egyre több gyár, meg egyre több tulaj is mondja, hogy ha békén hagyjuk a váltót és nem próbálunk bele nyúlkálni, hanem hagyjuk, hogy ő dolgozzon, Jó, az csak jobb ez lenni. egy olyan szoftver kell, tehát a legtöbb Nyilván. márkánál ez nem működik, az az igazság. Tehát ha véletlen valahol működik, az örömteli, és így lenne ez helyes, effektív, hogy az ember csak rontani tudjon rajta. De ezt ezért hoztuk vissza, hogy ezt bebizonyítsuk, és Ennél nem az picit autónál bizonyítottuk így meg, működik, mert igen. 8 tized eddig. Az elég sok, Hát az nagyon sok. az elég sok. Az nagyon sok, 8,5, majdnem 9. Nem azért, szerintem múltkor is elmondtuk, azért az AMG modellek manapság eléggé feljöttek. Ugyanúgy, hogy az RS is. Tehát, Igen, hogy RS és azért AMG, tehát ők most nagyon fejlesztenek, Azért és ez látszik a modelljeikben. a 3 prémium márkának a sport vonala az borzalmasan megerősödött, és paskolják egymást nagyon csúnyán. Hát igazándiból az adja el a, bocsánat, de a tucat modelleket is. Így van. Hogyha tudsz egy ilyenből teljesítményt kihozni, és ezt megszeretik az emberek, akkor vesznek 2 UCD-t. Igen. Pontosan, tisztában vagyok vele. Viszonylag látványtalanul, de jól lehet. Pont ez az érdekes, hogy a tiédben se láttam megint látványt, semmit, de iszonyat pontos volt. Időmérés vagyok, a teljesített köridő 47,573 ezred. Akkor összesen mennyi? 1 vagy 200 van Hát köztünk? 300-addal kapták ki, tehát az azt jelenti, hogy akkor azért valahol itt a vége, ezt szeretem tudni. Jobbat nem tudunk vele menni, bocsánat. Még egyszer már nem hozzuk vissza. Ott a hátsóját azt elrontottam, ott a több mint tök jó volt, viszont a váltójával továbbra sem vagyok ki. Mert most ugye itt is úgy fordulsz ki, hogy nincs meg a erő. És akkor elhagyod a rázót, utána jön meg az erő. Tehát én jobban szeretném én váltogatni, csak váltson fel időbe. Hát ebből látszik, hogy ha hagyod békén, akkor azért teljesítményileg meg jobban tud. De nem, mert szerintem gyorsabb lenne, csak ugye akkor meg hamarabb, nem tudom. Tehát ugye valahogy az egész így nem jó még, így is gyors a kocsi, tehát hogy abban nincs hiba. Csak én azt éreztem egy csomó kanyarból, hogy nem tol ki annyira, mert utána, hogy kérek az egyenesből, egyszer csak megjön az Még ereje. múltkor egy egészen más versenypályán, egy versenyautóval, egy vadonatúj versenyautóval éreztem azt, hogy nem volt semmi, hát volt köze a gázpedálállásnak ahhoz, hogy mennyi teljesítményt adott le, de aztán elmondták, hogy mert mondtam, hogy nem jó a gázreakció, valami nem stimmel, hogy igen, mert akkor én adok gázt, akkor ő azt érzékeli, akkor elkezd számolgatni, hogy jó, akkor
kormány hogy áll, mi hogy áll, ki van kapcsolva, minden nem baj akkor is, és akkor ő kiszámolja, hogy mekkora turbonyomás kell, azt felépíti, és akkor majd utána jön. Tehát az egy más márka volt, félre ne értsétek, egy olasz versenyautó volt, de nagyon furcsa érzés volt. Akkor is az volt, hogy rálépem a gázra, semmi, egyszer csak mire végzett a számításokkal, elindult, mint az őrült. Tehát ezt azért szokni kell. Nem volt elég gyors a komputere. Akkor térjünk át a másik mai termékünkre. János, azt mondtad, hogy tudsz róla sok-sok információt. i30N, egyszer vezettük, az egy performance csomagos autó volt, egyébként valaki megírta, hogy nem az volt. De én megválaszoltam, mert többen igen. megírták, de igen, az volt. Higgyük el, hogy tudjuk, mit vezetünk. Hát igen. meg ugye a Hyundai Magyarország adta ide, tehát talán ők is tudják, mit árulnak. Igen. Ugye az 275 lovas, azon nagyobb fék van, azon van ez a hangolható kipufogó, stb. Ebbe ezek nincsenek, ez a sima 250 lovas, ugye ez a 8 millió forintos áru autó, tehát az alapáru autó. Azt remélem tőle, hogy ezen majdnem új gumi van, tehát ez a kocsi azért hogy egy kicsit talán jobbat megy. Lehet, hogy az a nagyon nagy felni nem volt ide jó. Tehát ugye sokat vártunk az autótól, persze, utána az is kiderült, hogy a Hyundai nem oda pozícionálja, ahol van. Mi gondoltuk, ők a Golf GT-hez szeretnék összemérni, nem az RS modellekkel, ami ugye azért furcsa, mert motorerőben meg feljebb van. Valóban nincs benne sper, vagy nem működik úgy az elektronikus sper, mint a ebben viszont egyáltalán nincs, ha jól tudom. Ebben ne is várjuk. De van engom, tehát ugyanúgy jó. Egy csomó mindent megcsinál, ugye, és hát az a 25 lóerő nem annak kéne szerintem a döntő különbségnek, meg a kisebb féknek sem. Ha egy jó gumi van rajta, akkor meg tudja fogni a testvérét. Igazából ezt szerintem, hogy kipróbáljuk egy másik gumival, vajon mennyivel. De ha megfogjuk a nagyobbikat, akkor mindenki tudja, hogy nem kell azt venni, hanem ezt kell venni az egyszerűen. Nem, hát ott is nem feltétlenül, ugye a különbségek azért lehetnek, persze. Mint láttuk, gumiba óriási, ugye múlt héten az R8-asra, hogy nem tudtunk normális köridőt menni. TTRS-e, bocsánat, TTRS elnézést. TTRS-re nem tudtunk olyan időt menni, az csak a gumi múlott, úgyhogy ezen most elég jó gumik vannak, úgy tűnik így elsőre. Igen, gyakorlatilag majdnem új az egész meg autó. lehet, hogy kicsit túlzott elvárásaink voltak, mert mi Civic Type-R, Focus RS, stb. Akartuk azt hasonlítani, de ha a gyártó nem oda sorolja, azzal nem hát ez tudom. egy Focus ST Golf GTI, stb. Megnézzük ahhoz képest is. Csak most. ugye versenysorozatokban is nem azzal versenyzik együtt, és ez így megtéveszt még minket is. Játsszuk le, hogy ki kezdi majd az i30-at. És megyek én. Hajrá! Én addig elkezdek keresgélni ellenfeleket neki. Hát akkor nézzünk Megane RS-t. Nézzünk Megane RS-t. Az i30N ment egy 48-869-et, ezt azért jegyezzük meg. 48-869. A te Megane RS-et átépítve 49-300. És egy sima? Már is mondom neked, de ott már azért Corsa OPC van, meg Clio Trophy 49-400-ban, tehát ott már azért vannak komolyak, és akkor a Clio RS Trophy és Megane RS 2012-es, az 49. 49-6. Az átépítettünk, az pedig 49-3. Aha, és akkor ennek meg 48-8. Igen. Tehát akkor nagyjából ezek a targetek. 48-8, 49-3, 49-6. Jó. De kinézetre ugyanúgy néz ki egyébként. Az agresszívebb, egy picivel több szerintem rajta a kötény, meg a szárnyak, meg a minden. Igen. Nekem ez azért tetszik jobban, ha nem lenne felmatricázva, mert olyan kicsit utcaibbnak tűnik, és tudod, ez a nem annyira hivalkodó, hanem ilyen kulturáltabb. De mégis oda tudsz egy 250 lóval azért oda lehet menni. Persze. Míg a testvére, a nagy N, az azért az olyan igazi, odaállsz a lámpánál, és nincs, aki nem akarna veled versenyezni, mert annyi szárny, meg annyi minden van rajta. Ez kis kultúráltabb. Ja, jó, megnézzük. Azt mondhatjuk, hogy elindult. Mondhatjuk. Nevezhetjük így, hogy elindult. És a nagy legyünk az itt lesz. Jó lesz hangban. Ott hátul belefékezett a balosba, az furcsa. Jaj, az pedig a halálra dicsért guminak köszönhető. Mert akkor valószínűleg eltologatta magát. Egyenesbe egész jól halad. Sikán, lendületes, meg fél nem pattog el? Tehát a futómű az nem olyan rossz? De nem is billeg, hanem olyan nagyon ott van az úton. Nagyon rajta volt az úton, pontosan. Igen. Én is azt nézem, hogy nem is dől, és nagyon szépen jött át a sikánon, durván. És egész jó kigyorsított. Na. Nem mondom, hogy tökéletes kör, de nem volt, rossz. Időmérő vagyok, a teljesített köridő 49,1
158 ezred. Pont ahova gondoltuk. 158 ezred. Ádám Eres 4-ét egyetlen ezreddel veri meg, és a 4C mögött van, konkrétan másfél századdal van a 4C mögött. És gyakorlatilag az erősebbik Az erősebbik testvérénél pedig 3/10 lassabb csak. Tehát az azt jelenti, hogy ez az irányvonal. Ez az irányvonal, mert nem óriási a különbség, viszont olyan autóknak tud oda suhintani bizonyítottan sper nélkül, kisfékkel. 49.100, egyetlen egy ezreddel veri meg Ádám Eres 2-ét, és az Alfa 4C mögött van picivel. De ilyen minimálisan, századokkal. Volt benne két hiba. Szerintem még annyira újak, hogy a hátsó gumi az még nincs rendesen bekopva, mert ott a hosszú rád fegyenes a ráfordítóba úgy megcsúsztam, hogy majdnem a belső bóját elvittem, hogy ellen kellett kormányoznom. Akkor pláne jó az idő, hibával. Igen. Sikánon néztük, hogy nagyon komolyan jött át, és hogy nem mozgott alatt a futómű. Ott a másik hiba ott volt a legelején, egy picit ugye elkezdett darálni, és akkor elindultam ott meg kifelé, és onnan rántottam vissza, úgyhogy ott ilyen, de egyik jól kirugozta. Tehát szerintem ezzel, hogy az oldalfalon jobban rugózik a guminak, egy csomó minden helyre jobban oda lehet rakni. Itt nem sikerült, itt meg annyira későn fordultam rá, hogy itt meg nem sikerült felrakni, úgyhogy igen, egy picit várnom kellett. Úgyhogy van benne még, összességében én egy jóval jobb tapadást éreztem, mint a múltkor. És így nem volt annyira fájó, hogy nem húz kifele a kanyarból. Szemre kigyorsítani jól sikerült. Igen. Hát meg igazándiból nem egész 3/10-re vagyunk a 275 lovas úgyhogy igen. Ha pontos vagy, Csabi, akkor még akár tudunk ebből faragni. Igyekszem. Délre visszaére. Délre gyere vissza, és vár az ebéd, meg minden. Nekem itt most abszolút nem hiányzott a performance csomag. Erre akarnék majd rámutatni, hogy lehet itt minket szídni, de nem biztos, hogy kell az a csomag, és nem biztos, hogy nincs igazunk. Hát az komolyan versenypályára kell. Lehet, hogy nagy versenypályán kijön, itt meg látod még az a sper se kell, amit beleálmodtak páran a nagy autóba. Úgyhogy, mert lehet vele egyformát menni, és szóba került a 4C, akkor megint csak azt tudom mondani, hogy konkrétan másfél század a különbség a csúcsmodell, meg a nincs sper utcai egyszerű autó között. Az árcédula különbséget meg már nem is említeném, mert 3-szor annyiba kerül a 4C. Az is más. Más, csak akkor próbáltam válaszolgatni, csak nem tetszett. Na. És azt szeretem hangoztatni, hogy nem tetszett. A 4C-vel például mentem este, 5 kör után már volt annyi első tapadás, hogy lehetett vele gyorsan menni, csak hát 5 kör. Tehát, hogy 5 körig gyepálod, mint az őrült, akkor utána működik a kocsi. Na lássuk! Rajtot azt elrontottam. Jobb lett egy kicsivel, igen. Azt is ugye kifogásolták, hogy nem rajtelektrikával megyünk. Igen, egyik autóval se azzal szoktunk menni. Egyedül a R5-ös Skodával mentünk azzal. Utcaiaknál nem szoktuk használni, mert ne az döntsön, hogy kinek milyen jóra van írva a rajtprogramja. Nekem egyébként ez tök elég bizonyíték, hogy 3/10-del sem megy lassabban ez az autó. Kisebb kerékkel, kisebb fékkel, kisebb lóerővel, utcai verzióban. Nincs miről beszélgetni. Neki is ott megblokkolt egy kicsit. Igen. De látod, hogy nem tehát egész szépen jön át. Nincs ez az év, még három libelle. Kezdtem az egészet, és ahhoz képest jól átpattogtam. Kellemeseket pukkog gázárvételni. Igen, a hangja az. A hangja így is jó. Nem váltott, lehet, hogy okos megoldás volt. Én sem váltottam. A kettes nagyon sokáig. Vagyok, a teljesített köridő 49,558 ezred. Ezzel azért nyilván hátrébb lennénk. Corolla E86, Octavia RS, M5 Tuning, Cooper RS, Megane RS, ilyesmi. Tehát még ez az idő is beleférne, mert a Megane RS-t még így is megfogná. És ugye most az a régi Megane RS, igen, azt találta ki a Csabi, hát mondjuk az 250-es volt pont. Igen. Tehát azt találta ellenfélnek a Csabi, úgyhogy még akkor is jó lenne, de a te időddel gyakorlatilag azért nagyon-nagyon szépen oda csaptunk. Téged pedig innen üdvözlünk, testvérem, aki ilyen alacsonyan repülsz, ami majdnem biztos szabálytalan. Vettetek egy nagyobb drónt? Igen, de úgy van, hogy ez csak néha tud jönni. Ja, jó. Most volt, mert most pont nem voltál pályán. 49.500, úgyhogy azért kikaptál, de nem volt ez sem rossz kör, és ez is pontoska volt. Mik az érzések? Nem éreztem, hogy mitől lassabb, megmondom őszintén. Tehát majd vissza kell nézni az adatokat, hogy hol vesztettem, mert nagy hibát nem igazán éreztem benne. A sikánnál ott nekem is volt egy pici instabilitás,
de nem volt drámai, tehát attól nem kellett volna, hogy ennyire lassú legyen. Sokkal több azért nincs benne szerintem. Nyilván. Árérték arányban szerintem tök jó. Igen, és jobb választás valószínűleg, mint a drágább 275-ös. Ezt nem tudom megmondani, mások a gumik rajta, tehát, de azért drámaian nem rosszabb, azt kell, hogy mondjam, és ugyanolyan élmény ezzel is menni. Most, ha nem a tizedeket nézzük, hanem csak egy általános autózáshoz, ennyi pénzért szerintem azért jobbat venni nagyon nehéz. Én azt gondolom, hogy mind a kettő pozitív csalódás volt, mind időben, mind teljesítményben. János, mit gondolsz a mai napról egy-két mondatban? Hát nagyon örülök, hogy a Ricsit boldogá tettük. Tehát így legalább. Tehát ez a hetünk azzal telt, hogy Richardnak jó legyen az alvása otthon, ennyi. És hát igazából az i30-en is szerintem így talán így korrektebb róla a kép. Abszolút. Igen, tehát hogy most így, ha azokhoz az autókhoz mérjük, ez egy nagyon jó autó. Én egy picit többet vártam tőle, továbbra is ezt tartom, de ha minden igaz, lesz belőle még durvább verzió, úgyhogy majd akkor az fog itt rekordokat futni. Ricci Merciével a fiúk két igen egyforma kört mentek, bár ez másodikra azért nem meglepő. A rajtban Csabi jeleskedett, majd Jani ment gyorsabban az első kanyarokban. Szokás szerint Csabi volt a gyorsabb az egyenesben, és most meglepő módon a sikán is az övé volt. Az előző menethez képest a rajtban óriási a különbség, hiszen azzal, hogy a fiúk most hagyják az automataváltót magától dolgozni, a 60-as tempót 7 tizeddel gyorsabban, egészen pontosan 2,329 ezred másodperc alatt érik el. A legmagasabb sebesség 124,56 km/h, ami fél kilométerrel lassabb, mint múltkor, ez minden bizonnyal a melegnek köszönhető. Ugyanez jellemző az oldalgyorsulási értékre is, amely 1 tizeddel alacsonyabb, a kisebb tapadást mutatva. Az i30N esetében is érdekes hasonlítgatni a 275 lovas verzióhoz az eredményeket. Jani jobban rajtol 0-60 3,821 ezred, és eléggé egyformán megy a két pilótánk a sikánig. Olyannyira egyformán, hogy a magsebességben mindössze 1/100 km/h a különbség, az értékünk pedig 117,37 km/h, amit Csabi produkál. Az igazi különbség a sikán utáni balosban alakul ki, ahova Jani nagyobb tempót tud bevinni. A Performance csomagos verzió a rajtban volt gyorsabb mindjárt 7 tizeddel, és az egyenesben is 4 km/h-val. Ezek mind a plusz 25 lóerő miatt voltak, azonban annak a pár kanyarnak köszönhetően a végére 3 tized sem marad az előnye. Tetszik, hogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Akkor most zárjuk is a heti adást, addig pedig, amíg nem vagyunk itt, addig kövessetek bennünket YouTube, Facebook, Insta, tudjátok, mindenhol ott vagyunk, írjatok hozzá, kérjetek autót, megpróbáljuk megszerezni, addig pedig sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.